Sziasztok! Ismét egy a szokásostól eltérő videóval jelentkezek magyarul, mivel a BenQ Budget 4K-s monitorjának tavalyi bemutatása után ismét megkeresett a cég, hogy lenne kedvem ezúttal az egyik csúcskategóriás, kimondottan a videójátékokhoz fejlesztett 1440-es monitorjukat is kipróbálni. Egy gyors Google keresés után hamar látszódott, hogy a főbb teszteléssel foglalkozó profi oldalak nagyon jó pontszámokat ítéltek ennek a típusnak, így a válasz egy nagyon-nagyon könnyű igen volt, és nem meglepő módon a monitor az élő tesztelés során is igencsak izmosnak bizonyult. Ezúton köszönöm a BenQ-nak, hogy ezt a monitort számomra ingyenesen rendelkezésemre bocsátotta. Ennek a videónak a nagy részében a monitor különböző funkcióit és specialitásait akarom nektek bemutatni pár World of Tanks bejátszáson keresztül, de először is gyorsan fussunk végig a főbb technikai részleteken, hogy mégis lássátok, miről van szó. A BenQ EX2780Q modelljéről beszélünk tehát, mely egy 27 inch átmérőjű, 2560x1440 pixel felbontású monitor, mely 144 Hz képfrissítéssel, egy ISP panellel, 16:9-es képaránnyal és 5 millisekundum válaszidővel büszkélkedhet. A monitor természetesen FreeSync és HDR tanúsítványokkal is rendelkezik. Azt hiszem, nyugodtan kijelenthetjük, hogy manapság a 1440-es felbontás a legnépszerűbb a játékosok körében, és ha a pénztárca engedi, én mindenképpen javasolnám egy 144 Hz frissítéssel rendelkező monitor beszerzését, hogy maga a kijelző ne korlátozza a ténylegesen megjelenített FPS mennyiségét, főképp ha egy izmosabb gépet használunk. Most, hogy az alapokon gyorsan átfutottunk, beszéljünk először is a képminőségről, ami engem teljesen levett a lábamról. Én szerencsés helyzetben lévén már alapból egy magasabb kategóriás 1440-es monitort használtam eddig is, de nem is kérdés, hogy nekem személy szerint a BenQ színvilága és kontrasztja tetszik jobban a meglevőnél. Az EX2780Q kimagaslóan élénk színeket használ, akár játékról, akár videónézésről van szó. A mindennapi használathoz csak szimplán ki kell választanunk valamelyik HDRI módot, attól függően, hogy játszani vagy videózni szeretnénk, és igazából más beállítani valónk nincs is. Ha esetleg szöget ütött a fejetekbe, hogy ugyan mire utalhat ez az I betű a HDR rövidítés után, nos, ez az integrált Brightness Intelligence Plus technológiára utal. Ez lényegében automatikusan hozzáigazítja a képernyő tónusait és fényerősségét a monitor környezetének fényviszonyaihoz. A monitor alján található szenzornak köszönhetően folyamatosan optimális képet kapunk, akkor is, ha időközben lement a nap egy hosszabb session végén, vagy ha elmertük húzni a függönyt. Ha viszont igazán kompetitív módon szerettek játszani, akkor valószínűleg nektek fontosabb lesz a teljesítmény és hogy jól láthatóak legyenek az ellenfelek. Ebben az esetben a HDRI módok helyett az egyik gamer módot javasolnám kiválasztani a színbeállítások között, így ugyanis hozzáfértek a prók által is használt Black Equalizer technológiához. Ezt a BenQ eredetileg a Zuvi névre hallgató e-sports márkájukhoz fejlesztette ki, azzal a céllal, hogy a kompetitív FPS-ekben a sötétebb helyeken is jól láthatóak legyenek az ellenfelek, anélkül, hogy a fényerősség zavaró lenne a világosabb helyeken. Nem meglepő módon ez elég jelentős előnyt tud biztosítani, így ezt a technológiát gyakran használják manapság a profi játékosok. A World of Tanksben szerencsére a legtöbb pályán jól láthatóak az ellenfelek, de mint láthatjátok, azért itt is érezhető a különbség. Egy másik funkció, amit érdemes lesz egy kicsit közelebbről megnéznünk, az úgynevezett Color Vibrance technológia, melynek fő célja, hogy célpontjaink minél kevésbé olvadjanak bele a háttérbe, de nem mellesleg jóval élénkebb színeket is tudunk vele alapból megjeleníteni. Én gyári beállításon hagytam az enyémet, ami 10-est jelent egy 20-as skálán, de ha úgy érzitek, hogy az ellenséges tankok egy kicsit túlságosan beolvadnának a háttérbe, akkor feltétlenül érdemes lesz változtatnotok rajta. A játékorientált funkciókon túl a BenQ monitoroknak régóta erőssége a szemek fokozott védelme is, amely természetesen itt is jelen van. A vibrálásmentes képernyő manapság már alapkövetelmény ezen a szinten, de természetesen ez csak a kezdet.
A Low Blue Light technológiának köszönhetően beállíthatjuk, hogy a szemnek káros kékfényt milyen mértékben szűrje ki a monitor. Ez hihetetlenül hasznos, ha az ember egész nap a monitor előtt ül, és érezhetően jobb a szemnek húzamosabb használat után. Én munka közben egész nap használom, általában a multimédia módot kiválasztva, és csak akkor kapcsolom ki, ha este van egy kis játékidőm nagy ritkán. És ha ez még mindig nem elég, a monitornak van pár meglepően erős extrája is, melyek közül a legjelentősebb talán a beépített 2.1-es hangrendszer. Nem csalás, nem ámítás, a monitorban tényleg elrejtettek egy teljes értékű hangnyomót is, és az összhatás meglepően erős. Nem hiszem, hogy eddig az emberek többsége túlzottan komolyan vette volna a monitorokba épített hangszórókat, legalábbis én egészen biztosan nem. De ebben az esetben érdemes lehet elgondolkozni egy külön 2.1-es hangrendszer elhagyásán, és csak a monitorra és egy jó headsetre hagyatkozni. De hogy ne csak a levegőbe beszéljek, így szól a World of Tanks a monitoromon keresztül egy átlagos beépített hangszóróhoz képest. Az EX2780Q típus másik kiváló extrája ez a hasznos kis távirányító. El lehet felejteni az elrejtett irányító gombokon való matatást, itt minden pár kattintással könnyen elérhető, ideértve a hangerőt is. Pár napi használat után bevallom, annyira megszoktam, hogy igazán örömmel vennék egy ilyen kis extrát a többi monitoromhoz is. Végül, de nem utolsó sorban, a monitor dizájnja kimondottan csinos, és végre nem a hagyományos és mostanra meglehetősen unalmas gamer külső, a maga standard fekete-piros színeivel és agresszív sarkaival. Az állvány hátulján még egy kis rejtett rész is található a kábelek számára azoknak, akik igazán rendezetten akarják tartani az asztalukat. Összességében engem ez a monitor teljesen lenyűgözött, és méltán kiérdemelte helyét az asztalomon. Bár nem éppen olcsó, jelenleg a BenQ európai honlapján 499 eurós listaárral szerepel, a maga kategóriában nagyon erős versenyző. Ha egy 1440-es monitor beszerzésén gondolkoztok, mindenképpen érdemes lesz megnézni az EX2780Q modellt is. Nos, ennyi lett volna mára, remélem tetszett ez a különleges kis videó. Hamarosan újra jelentkezek, ezúttal a szokásos formában, World of Tanks válogatásokkal ezen a csatornán, és más játékok vicces pillanataival a Battleface csatornán, melyeket ezúttal már az új monitoromon készítek. Vigyázzatok magatokra, és sziasztok a legközelebbi videóig!